Sziasztok! Sziasztok! Ez a Hihetetlen Történet Podcast, én Andris vagyok. Én pedig Tündi. Ez a mai pedig egy nagyon különleges adásunk, ugyanis itt van velünk Csekovszky Anna, a Tervezd Magad Újra podcastnek a szerkesztője. Szia, Anna! Sziasztok! Anna pszichológus, és én nagyon szeretem az ő podcastjét, rendszeresen hallgatom. Nagyon jó, gyakorlatias pszichológiai tanácsokat és tippeket oszt meg a hallgatóival, úgyhogy nagyon ajánlom nektek az ő csatornáját, és a mai adásunkat közösen fogjuk elkészíteni egy olyan témáról, amit mind történelmi, mind pedig pszichológiai szempontok szerint is izgalmas megvizsgálni, ez pedig nem más, mint a Goebbelsi propaganda. Ugye itt elég sok minden történt, hogyha a történelmi szempontokat vesszük figyelembe, illetve nyilván érdekes lesz megvizsgálnunk azt is, hogy miért volt annyira hatásos ez a propaganda, és hogy hogyan hatott ez az emberek érzelmeire, és hogyan indított őket bizonyos cselekvésekre. Úgyhogy ez egy ilyen közös epizód lesz, és szerintem nagyon izgalmas, hogy kétféle szempontból is meg tudjuk vizsgálni az eseményeket, úgyhogy ez lesz a mai témánk, és akkor vágjunk is bele. Az adásunkat talán célszerű már rögtön egy fogalomtisztázással indítanunk. Nézzük meg, hogy mit jelent a propaganda szó. Ugye, ha mai értelemben használjuk, akkor általában egy negatív, pejoratív értelemben szoktuk emlegetni ezt a kifejezést. Eredetileg azonban nem feltétlen van ennek a szónak negatív töltete. Utána néztünk, és a magyar nyelv értelmező szótára szerint két jelentése is van. Az egyik az eszméknek, tanoknak, nézeteknek, politikai elméleteknek szóban vagy írásban, illetve más módon való céltudatos, tervszerű hirdetése, megismertetése és terjesztése, népszerűsítése, illetve valakinek, valaminek az emberekkel való elfogadtatása, megkedveltetése, tervszerű népszerűsítéssel. Tehát önmagában ez a propagandának a fogalma, és hát érdekes, hogy ez a szó egy latin igéből, a propagare igéből származik, aminek az a jelentése, hogy a földműves egy magot vet el, ami egy ilyen, hát egy képe annak, hogy a hithű propagandista az igazság magvait szórja szét. Tehát eredetileg egy pozitív töltetű szóról beszélhetünk, és ennek a szónak a keletkezését a 17. század elejére szokták datálni, amikor a katolikus egyház olyan lépéseket tett, amivel igyekezett visszaszorítani a protestáns vallás terjedését, valamint az Európán kívüli területeken akarta növelni a katolikus hívők számát, tehát igazából a 17. század elején jelent meg ez a kifejezés, és ugye később aztán a háborús időszakban, az első és a második világháború időszakában egy teljesen más jelentést kapott ez a szó. Azért azt érdemes talán kihangsúlyozni, hogy ez már az ókori görögöknél is létezett, tehát ők is használták és ismerték ezt a fogalmat, csak itt a modernkori használat az igazából az egyházhoz köthető. 15. Gergely pápa 1622-ben megalapította a Congregatio Propaganda Fide nevű intézményt, amelyet nem sokkal később propaganda néven kezdtek el emlegetni, és akkor itt is visszautalok arra, amit a Tündi mondott, tehát innentől ennek az intézménynek az volt a célja, hogy a hitet terjessze. Tehát az első világháború előtti időszakban volt több olyan folyamat is, aminek a népszerűsítésében jelentősége volt a pozitív propagandának, például a rabszolgaság eltörlése mellett, akik érveltek, ők is egyfajta propagandát folytattak ennek érdekében. Ilyen volt mondjuk a szüfrazsett mozgalom, illetve a környezetvédelem is, tehát ugye ez mind-mind nevezhető egy propagandisztikus tevékenységnek. Aztán a 20. század első felében megjelentek azok a diktátorok, akik a propagandát megtöltötték egy elképesztően negatív jelentéstartalommal. Szerintem igazából azóta talán ennek a szónak van is egy erős ilyen negatív töltete, és hát akkor ilyen volt például a náci propaganda is, ami pedig ugye az adásunk témája. És akkor nézzük is meg, hogy mi ez a náci propaganda, amiről ma beszélni fogunk, és mik ezeknek az alapjai. Talán rögtön az elején érdemes azt hangsúlyozni, hogy nem Goebbels volt az, aki ezt az egészet kitalálta a náci Németországban, tehát ő aztán nyilván majd látjuk, hogy ő ennek a legfontosabb szereplőjévé vált, de Hitler is
tisztában volt a propagandának a fontosságával, olyannyira, hogy már 1925-ben, amikor megjelent a Mein Kampf, abban már egy külön fejezet volt, ami ezzel a kérdéssel foglalkozott. És itt gyakorlatilag Hitler azt írta le, és alapból is ez volt az elképzelése, hogy az első világháború elveszítése a németek oldaláról, az nagyban volt annak köszönhető, hogy az angolok sokkal ügyesebben használták a propagandát, mint a németek. Itt Hitler alapvetően általában arra gondolt, hogy az angolok olyan propagandát használtak, amiben démonizálták a németeket, barbároknak és vandáloknak tüntették fel őket. Egyébként itt nagyon sokszor használták a Hun kifejezést is a németekre, ami ugye Magyarországon egy teljesen más jelentéssel bír, mi inkább pozitívan szoktunk erre gondolni. Viszont a németek az angolokkal ellentétben, ők sokkal inkább arra törekedtek, hogy inkább ilyen nevetségessé tegyék az angolokat, és az ő népüket, ezzel együtt ugye a franciákat is. És arra jött rá Hitler ezek alapján, hogy ez nem volt egy jó választás, hiszen a frontra érkező katonák, akik előtte a lapokban mindig azt olvasták, hogy milyen nevetségesek az angolok, hát eléggé meglepődtek azon, hogy közben milyen keményen tudnak küzdeni, és ez nekik egy ilyen úgymond sokként érte őket, és becsapva érezték magukat ezek a katonák. Úgyhogy Hitler és társai számára már a kezdetettől fogva fontos volt, hogy az ő általuk képített rendszerbe egy megfelelő propagandát válasszanak, és hogy felerősítsék azokat a hangokat, amikkel majd meg tudják buktatni a Weimári köztársaságot, és átvenni a hatalmat. És hát, hogy milyen politikai környezetben is kezdte meg ő a működését, ugye erről beszélnünk kell. Ugye Németország elvesztette az első világháborút, ez nyilván egy hatalmas társadalmi és gazdasági lavinát indított el, tehát negatív irányban természetesen, úgyhogy nagy problémákkal küzdött ekkor az ország, egy részét el is veszítette a területeinek, háborús húvátételt kellett fizetniük, és az egész gazdaság katasztrofális helyzetben volt, ami egyébként nyilván jellemző a háborúk utáni gazdasági helyzetre. Hatalmas volt a megélhetési válság, az infláció az egekben volt, úgyhogy a nép egy olyan morális állapotban volt, hogy hát nagyon elégedetlenek voltak, és így a közhangulat az egyértelműen, mondjuk azt, hogy puskaporos volt? Lehet ilyet mondani? Szerintem abszolút. Meg egyébként most nem tudom, Annát is egy kicsit így bevonva itt a hosszú monológunkba, hogy ő azért a történelem során eléggé azt tapasztalható, hogy az ilyen válságos helyzetekben mindig felerősödnek a szélsőségek, és hogy ennek nyilván pszichológiai oka is vannak, hogy a csalódottságban az emberek talán jobban elkezdenek a szélsőségek iránt vonzódni. Igen, abszolút így van, úgyhogy ez egy nagyon jó kis alapot adott Hitleréknek arra, hogy feltüzeljék a német népet, úgyhogy majd erre egy kicsit ki is térek, hogy működik ez. Igen, mert ők jól felismerték, hogy ezt a helyzetet ők ki tudják használni, itt már Goebbels is belép a képbe, akiről majd későbbiekben még fogunk részletesebben beszélni, és tehát felismerték, hogy mit tudnak kihozni ebből a közhangulatból, és azt a taktikát választották, hogy hát felelősöket keresnek, hogy kik tehetnek erről az egész kialakult helyzetért, és ezzel álltak elő, hogy ugye volt a Versailles béke, amit rájuk kényszerítettek, ezzel szerintük megalázták a német népet, és jogtalannak titulálták ezt a háborús jóvátételt, amit vissza kellett fizetniük. Hitlerék narratívája szerint mindezekért a külföldiek voltak a felelősek, a gyenge hátország, illetve a baloldal árulása. A baloldal írta alá a békeszerződést, ezzel Hitlerék szerint elárulták az országot, és feláldozták a német népet a külföldi és a nemzetközi finansztőke oltárán. És szintén őket hibáztatták az inflációért és a megélhetési válságért, amit ugye a háborút követte, illetve a baloldal mellett a kapitalistákat és a zsidókat tették felelőssé a kialakult helyzetért, és azt hangsúlyozták, hogy ezek az emberek becsapták a német népet, elértéktelenítették a pénzüket és felverték az árakat. Itt talán érdemes azt megjegyezni, hogy itt a baloldal alatt általában Hitlerék
Hát ez egy ilyen összefoglaló név volt, és ez alatt értették a kommunistákat, a szociáldemokratákat és a zsidókat jellemzően. Tehát, hogyha itt a baloldalról beszélünk a nácik szempontjából, akkor általában ezeket a pártokat vagy népcsoportokat értjük ez alatt. És akkor nézzük még, hogy mit hangsúlyozott a propaganda az első világháború után, vagy hát, hogy a nácik milyen hangokat igyekeztek felerősíteni. Az egyik ilyen az idegenséggel, vagy idegenekkel kapcsolatos gyűlöletkeltés volt, amire azt mondták a nácik, hogy ez gyakorlatilag a kultúrájuknak a hanyatlását fogja okozni. Az idegenséggel kapcsolatban Agora Zsuzsanna történész úgy fogalmazott, hogy nem volt egyértelmű ebben az esetben, hogy melyik csoport a hibás, de Hitler leginkább itt is a baloldali kormányt jelölte meg hibásként, akik támadást intéztek a német ifjúság ellen. Most itt idézőjelbe teszem természetesen ezt a támadást. Ezen kívül pedig ugye ott volt az országnak a megosztottsága, amiért ugyancsak a zsidók és a baloldal volt a felelős. Mindezekből jól láthatjátok, hogy a náci propaganda alapját az áldozattiság adta, az, hogy minden problémára és nehézségre ott van egy magyarázat, egy adott csoport vagy csoportok, akik felelősek mindazért a rosszért, ami Németországot érte. Ezt a hamis áldozatiságot nevezzük a Dolchstoss legendnek, azaz a tördöfés legendájának, ami szerint ezek miatt az ármánykodó csoportok miatt veszítették el a németek a világháborút. Tehát ők ez egy nagyon híres kifejezés, és valószínűleg ti is találkoztatok, amikor tanultátok a történelmet, hogy a tördöfés legendája az gyakorlatilag ezt az áldozatiságot írja le, hogy a harcoló, vannak is ilyen propaganda plakátok, hogy a harcoló német katonát egy ilyen Dávid csillagos, gonosz, nagyorrú ember hátba szúrja, miközben ő az ellenséggel küzd. És ez az áldozatiság volt végül is a kiinduló pontja annak, hogy a Nemzeti Szocialista Párt egyre népszerűbb lett a német nép körében. Így van, Andris, ahogy mondod, hogy tényleg a náci propaganda nagyon mesterien alkalmazta ezt a bűnbakkeresés módszerét, és ennek több pszichológiai háttere is van az emberi működésben. Egyrészről van egy olyan mélyen belénk kódolt dolog, hogy ugye nagyon szeretnénk tartozni valahova. Tehát ezt úgy hívják, hogy csoportidentitás, és a nácik nagyon erősek voltak abban, hogy ezt a valahová tartozási vágyat, ezt nagyon felgerjesszék, mesterségesen erősítsék az emberekben, és az egyik remek módszer erre, amit ők alkalmaztak, az az, hogyha van egy közös ellenség, aki ellen össze lehet fogni. Ugye a csoportidentitás az nem egy problematikus dolog, ezzel alapvetően nincsen semmi baj, sőt, az, hogy az ember, a homo sapiens ilyen sikeres lett, az nagy részben annak köszönhető, hogy ez működik bennünk, mert hogy nagyon jó az együttműködési képességünk, és akkor ezzel együtt fejlődött ki az is az emberben, hogy nagyra értékeljük, hogy tartozzunk valahova, és persze ennek egy fontos része, hogy képesnek kell lennünk arra, hogy a saját csoportunkat megkülönböztessük a másik csoporttól, és erre a régről hozott, nagyon alapvető pszichológiai működésünkre appellált nagyon ügyesen a náci propaganda. Egyébként kis kitérő, hogy már így a törzsi társadalmak is abszolút erre épültek, hogyha így visszagondolunk, hogy tényleg ilyen csoportokra jellemző ceremóniák, rítusok, táncok, akár az öltözködés, harci díszek, ezek mind-mind azt hivatottak ugye mutatni, hogy én ide tartozom, és nem oda. Ennek aztán későbbi mai megjelenési formái az, hogy vallások, vagy például az, hogy vannak foci csapatok, akiknek a drukkerei azok így nagyon mutatják az összetartozásukat, de ilyen a politikai beállítódás is. És Anna, te arról tudsz valamit, hogy ezek a kohéziós erők, ugye ezeket az áldozatiság és az, hogy valakit kikiáltunk ilyen ellenfélnek, ez sokszor olyan személy, aki amúgy megfoghatatlan, vagy nem közeli, hanem pont
azért lesz ijesztő, mert nem tudunk róla semmit, hogy ezzel kapcsolatban van valami, hogy ezek a narratívák jobban működnek, amikor olyan célcsoportot nézünk ki, vagy egy adott embert ellenségképnek, akiről amúgy kevesebbet tudunk, és pont emiatt talán jobban össze tudja kovácsolni a csoportot egy ilyen idegen ellenség? Igen, hát ez abszolút így van, hogy akikről keveset tudunk, ugye, azokat könnyű egy ilyen ellenségképpé formálni bennünk. Úgyhogy tényleg ezt csinálták részben akkor Hitlerék is. Tehát akár azt mondhatjuk, hogy ez a típusú propaganda, ez jobban működik az olyan személyekkel szemben, akik olyan társadalmi csoporthoz tartoznak, vagy olyan emberek, akikről kevesebbet tudunk. Igen, és hát mondjuk úgy, hogy azokkal szemben működik igazán jól, akik egy kicsit a perifériára szorultak a társadalomban, tehát akiket valahogy még egyébként se érzünk annyira közel magunkhoz, mert pontosan azért, mert ilyen szemmel látható különbségek vannak köztünk. Tehát például az antiszemitizmusnak az egyik erős történelmi alapját az adta, hogy a zsidók nem voltak teljesen beilleszkedve, nem ugyanazokban a körökben mozogtak, mint az, nem tudom én, a német elit, és egy kicsit mindig kívülállók maradtak. Tehát őket például könnyű volt ilyen szempontból kipécézni, és belőlük csinálni egy ellenségképet. Tehát, hogyha jól értem, akkor az egyik ilyen eszközük az volt, hogy ugye ujjal mutogattak csoportokra, és ebben, tehát így kialakítottak egy közös ellenségképet. A másik pedig akkor az lehetett, hogy a saját összetartozásukat viszont nagyon hangsúlyozták, hogy ők egy csapat, egy oldalon állnak. Ugye? Így van, abszolút, és ez a szociálpszichológiában egyébként a csoportgondolkodásnak nevezett fogalom, ami azt jelenti, hogy ilyenkor, amikor így beolvadunk egy csoportba, akkor hajlamosak lehetünk a saját önálló véleményünket háttérbe szorítani, és a csoport nézeteihez csatlakozni, még akkor is, hogyha egyébként annak semmilyen valóság alapja nincs. Úgyhogy ezt abszolút láthatjuk az ilyen náci gyűléseken, vagy amikor Hitler beszélt a nép előtt, hogy magával tudta ragadni az embereket egy ilyen teljesen fals elképzelésbe, egy ilyen közös torzításba. Hát ugye szeretjük magunkról azt hinni, szerintem mind, hogy hát nagyon racionális, logikusan gondolkodó emberek vagyunk, és tények alapján hozunk döntéseket, pedig hát ez a valóságban sokkal kevésbé van úgy, mint hisszük. Úgyhogy ha például nagyon erős a csoportidentitás, és én ugye nem szeretnék kilógni a sorból, mert az ösztönöm ellen való az, hogy én másként vélekedjek, akkor azt csinálom, ami a csoport érdeke, és nem pedig a saját belső meggyőződésem alapján fogok döntéseket hozni, vagy cselekedni. Ennek egyébként a mi életünkben is van erre példa, erre a konformitásra, tehát, hogy alkalmazkodunk a csoportnormához. Ilyen az, hogy mondjuk egy szakmai közegben viszonylag elegánsan, formálisan öltözünk föl. Vagy az, hogy mondjuk, hogyha látunk egy sort, akkor a végére állunk be, és nem az elejére, pedig lehet, hogy szívesebben mennénk rögtön a pénztárhoz, de hát tudjuk, hogy ez a normális, hogy vannak ilyen társadalmilag elfogadott normák. Tehát alapvetően az jó, hogy ez működik bennünk, és képesek vagyunk rá, csak hát az a baj, hogy nem csak ilyen úgymond hasznos, vagy ilyen udvariassági kérdésekben igazodunk a tömeghez. Például, hogyha mondjuk, nem tudom, ti középiskolában hogy voltatok ezzel, de amikor először rágyújtunk, vagy mondjuk alkoholt fogyasztunk, akkor gyakran, akkor is inkább azért csináljuk, mert hogy a normához akarunk igazodni. Míg hogyha a belső meggyőződésünk az azért nem is ezt mondaná, mégis kicsit be akarunk valahogy illeszkedni. Na most nagyon könnyen el lehet képzelni, hogy ugye ez a csoportgondolkodás és ez a konformitásra való vágyunk, ezek, hogyha valaki erre építeni akar, és ezt manipulálni akarja, mint ahogy azt tette Hitler, akkor ez egy nagyon veszélyes dologgá tud válni. És hát a nácik egyébként nagyon jól értették az emberi pszichológiát. Mert hogy amikor nagy a konformitás és ez az alkalmazkodás, akkor az emberek elrejtik a fenntartásaikat, még akkor is, hogyha vannak nekik. Még megint ehhez az áldozatisághoz kapcsolódva, és a csoportgondolkodás kapcsán, hogyha van egy ilyen mesterségesen szított erős igazságtalanságérzés, és egy ilyen nagy, nehéz sorsközösség, mint amilyet ugye a nácik itt kitaláltak, akkor
egy nemzetben ki tud alakulni a nemzeti mártírság érzése, vagyis egyre többen kezdenek el úgy gondolkodni, hogy hát ugye minket igazságtalanul bántottak. Ez az, amit felszítottak tulajdonképpen ezekkel a propaganda beszédekkel a nácik, és hát ebből lett aztán egyfajta nemzeti narcizmus. Ugye a narcisztikus személy, van egy-két kép szerintem a fejetekben, hogy milyen egoista, önző, nem tud empatizálni, magát mindig mások fölé helyezi, többre tartja másnál, és hogyha egy nemzet hiszi ezt el magáról, akkor ugyanolyan önző és elvakult lesz, mint amilyen a narcisztikus ember. Úgyhogy ugye az áldozatiság az tényleg arra épített, hogy ezekben a tömegekben, akik nem tudom én, visszatértek a veteránok a háborúból, vagy elszegényedtek, vagy tényleg így perifériára szorultak a válság és az infláció következtében, ugye már eléggé megvoltak az emberek rogyva lelkileg, és ezekben a tömegekben könnyű volt felszítani ezt a tragikus sorsközösségérzést nagyon erős érzelmekkel, és akkor már ugye megint csak nem a racionalitás vezérli a döntéseinket, hanem bekapcsolnak olyan ősi ösztönök, mint a bosszúvágy és az agresszió, és hogyha megint csak máshonnan is tudunk példákat erre, mert hogy ugyanezekre az érzelmi reakciókra építve tudnak például nagyon karizmatikus vallási vezetők fanatikus csoportokat vallásháborúkra buzdítani. Ugyanis ilyenkor a csoport kész arra, hogy kíméletlenül elpusztítsa azt, aki fenyegetést jelent a csoportra, és az emberek tényleg az életüket is hajlandóak feláldozni a szent jóvátételért. Na ja, hát itt még nem tartottunk ugye a 20-as, 30-as években talán, amiről most beszélünk, de hát a náciknak tényleg ki kellett találniuk egy olyan mesét, ami elhiteti az emberekkel, hogy van itt egy valós szembenállás, ehhez meghamisították a történelmet, és kitalálták ezt a sztorit, hogy hát a zsidók szövetkeznek, hogy megszerezzék a hatalmat, és a szegény német nép fölött uralkodjanak. Tehát itt ez az egész áldozatiság egy idő után, ahogy te is mondod, Anna, tehát itt az elején még nem volt annyira drasztikus, és egyébként érdekes nézni ezeket a korabeli plakátokat, mert még a 30-as évek elején Hitler még volt, hogy a békével kampányolt, de aztán ez ugye folyamatosan fordul át az egész egy olyanba, hogy gyakorlatilag itt már a propaganda szerint a német nép létét fenyegetik, és akkor, ugye, hogy te is mondtad, akkor ez egészen odáig fajul, hogy hát mi nem tudunk mit tenni, minket annyira támadnak kívülről, hogy ezt meg kell előznünk, hiszen különben el fognak minket pusztítani, és akkor ezt hogyan lehet, hogyha mi támadjuk meg őket, még mielőtt ők elpusztítanának minket. Így van, és még egy nagyon fontos dolog, illetve egy hatékony technika, amiről beszéltetek is, és Hitler ugye írt róla a Mein Kampfban. Ezt úgy lehet nevezni, hogy a Big Lie technika, vagyis a nagy hazugság, és a britek használták, valójában egyébként maga Hitler volt a legügyesebb benne. Úgyhogy tényleg, ahogy mondtátok, az angolok az első világháborúban egy kicsit ilyen barbárnépként festették le a németeket, és akkor az emberek valamilyen nagyon primitív, buta népnek képzelték el őket, és akkor így lehetett őket utálni, és Hitler is alkalmazott hasonlót, de mégis másként csinálta. Tehát ennek a Big Lie módszernek az a lényege, hogy annyira hajmeresztő dolgokat állítok, hogy senkibe fel sem merül, hogy ilyet valaki kitalálhatott volna, és ezért az emberek elhiszik. Főleg, hogyha nagyon sokszor hallják, és ez így nagyon furcsán hangzik, és mégis működik. Például mai példák erre az ilyen összeesküvés elméletek, az illuminátik, vagy a gyíkemberekről szóló történetek. Nyilván ezeket sokkal kevesebben hiszik el, mint amennyien mondjuk a náci propagandának bedőltek, vagy bedőlhettek, de hát valljuk be, hogy mondjuk az, hogy a világ elitje egy ilyen alakváltó, földön kívüliekből álló képződmény, az azért kevésbé hangzik hihetően, mint az, hogy hát a zsidók összefogtak ellenünk, és az egész világot ők uralják, hiszen ezeket állították akkoriban a nácik, hogy a brit, az amerikai, az orosz kormányokat valójában mind titkos befolyással a zsidók vezetik, és ők tönkre akarják tenni Németországot. Hát valójában ez volt maga a Big Lie. Persze nyilván nem lehet mindenkit egy kalap alá venni, sokan nem is értettek egyet a
a nácik által terjesztett nézetekkel, de azért sokan voltak, akik elhitték ezt a hamis narratívát, és bedőltek ennek a mesének. Most ezzel kapcsolatban van egy kérdésem így a hétköznapi életre, ezzel a Big Lie-jal kapcsolatban, hogy most így, ahogy mesélted, vagy így mondtad, hogy ez micsoda, hogy ezt akár ilyen, tehát ilyen kicsiben is működhet. Most arra gondoltam, vagy egy ilyen példa jutott eszembe, hogyha mondjuk nem tudom, valaki lemond egy programot arra hivatkozva, hogy fáj a feje, akkor lehet, hogy az nem olyan hihető, de hogyha valami nagyot hazudik, hogy mondjuk nem tudom, karambolozott, vagy meghalt a nagymamája, akkor meg valószínűleg senki nem firtatja. Ugye ez is ide kapcsolódhat? Abszolút így van. Ez is a Big Lie? Oh. És te ezt már alkalmaztad, Tündi, ezek szerint? Nem.Isszus. De ez tök érdekes egyébként. Na jó, akkor vissza az adáshoz. Most ezen a ponton talán nézzük meg jobban, hogy ki volt Goebbels, mert ugye már az ő nevét már említettük, de akkor fussuk át gyorsan az ő, igencsak érdekes karrierjét. Joseph Goebbels 25 éves volt, amikor meghallgatta Hitler müncheni beszédét 1922-ben, és úgy nyilatkozott erről később, hogy amikor hallotta, akkor ő újjászületett. Óriási hatással volt rá ez a beszéd, és később be is lépett a pártba, ahol 3 évig, igazából nem fedezték fel az ő mondjuk azt tehetségét, tehát hogy ő akkor így párttagként dolgozott, azonban 1925-ben Gregor Strasser, a párt egyik meghatározó vezetője, aki többek között egyébként a propaganda tevékenységért volt felelős, felfigyelt az akkor már 28 éves Goebbelsre, és nagyobb feladatokat adott neki. Egyébként egy érdekes adalék, hogy Strassert a hosszú kések éjszakáján, amikor ugye a politikai tisztogatásokat tartottak, akkor őt meggyilkolták 1934-ben. Mindenesetre ő volt az, aki propaganda tevékenységeket és ezzel kapcsolatos feladatokat bízott Goebbelsre. Goebbels egyébként nem volt katona, mivel fiatal kora óta küzdött egy testi rendellenességgel, egy ilyen csontbetegsége volt, ami miatt sánta volt az egyik lábára, ezért nem tudott igazán eredményesen sportolni, és a katonasságban sem tudott beállni, ezért, hogy ezt ellensúlyozza, a tanulásra összpontosított, és ezt igencsak motiváltan és eredményesen csinálta, ugyanis összesen 8 egyetem óráit látogatta, és 1921-ben doktori diplomát szerzett. Történelmet, filozófiát, irodalmat, művészettörténetet tanult, emellett pedig latint és görögöt is, tehát itt láthatjuk, hogy ő egy valószínűleg széles látókörű és művelt ember lehetett. Eredetileg író akart lenni, aztán később újságíró, azonban nem volt ezekben sikeres, és nem igazán kapott lehetőségeket, hogy ezeken a területeken megmutassa magát, és aztán végül ugye a náci pártban kötött ki, és ott figyeltek fel az ő képességeire. Én korábban nem olvastam így Goebbels életéről, hogy mit kell tudni, és engem teljesen meglepett az, amikor ezt láttam, hogy ő egy tényleg ennyire sok helyen megfordult az egyetemeken, és ő tényleg a tudás számára, és a tanulás az egy nagyon fontos dolog volt, és hát aztán látni fogjuk, hogy ugye ezt a tudását aztán a nép ellen fordította. Igen, viszont érdekesség vele kapcsolatban, hogy ő kezdetben egyáltalán nem volt antiszemita, egy zsidó lánnyal volt romantikus kapcsolatban, aztán amikor ez egyre inkább összeegyeztethetetlenné vált a náci ideológiával, akkor megszakították a kapcsolatot. Tehát, hogy utólag az elemzők, történészek úgy gondolják, hogy ő nem volt egy meggyőződéses antiszemita, hanem inkább ez egy ilyen taktikai megfontolás volt az ő részéről. 1926-ban volt egy nézeteltérése Hitlerrel, azzal kapcsolatban, hogy milyen irányba kellene vezetni a pártot, és milyen ideológiát kövessenek, és végül Hitler személyesen meghívta őt magához, és akkor ott hatott rá, tehát Hitler rá tudta beszélni az ő nézeteire, és Goebbels később a Führer egyik leghűségesebb híve is lett. Annyira rajongott Hitlerért, hogy a naplójában azt írta róla, hogy szereti, illetve nagyon beszédes, hogy Goebbelsnek 6 gyermeke született, és annyira tisztelte Hitlert, hogy mind a 6 gyereknek H betűs keresztnevet adott Hitler után. Tehát azért ez egy kicsit ilyen fanatizmus már.
És hát azt kell mondjuk, hogy nagyon sikeresen csinálta azt, amit csinált, a tanulmányait és az intellektusát bevetve egy ilyen mesteri propagandagépezetet alakított ki a párton belül. És akkor most nézzük azt, hogy milyen módszereket használt fel ő a propaganda tevékenységében. Igen, a célok elérésében fontos szerepe volt a polarizációnak és a kulcsszavak végtelen ismételgetésének. A készülés során elolvastuk Viktor Kemplerer könyvét, aki zsidó nyelvészként a tragikus időszakot átélte, egyébként Dresdában, és szerencsésen túlélte a háborút, tehát nem árja felesége volt, és nem vitték el így haláltáborba, viszont egy rendkívül érdekes könyvet írt 46-ban, és ebben a könyvben, hát igazából az volt a célja Klemperernek, hogy leírja azt, hogy ő mit tapasztalt filológusként ebben az időszakban, hogy ugye ő végigérte az egész propagandagépezetnek a kialakulását, és hogy mik azok a tapasztalatok, amit jó lenne, hogyha jövőben is felhasználnának ahhoz, hogy elkerüljék az ilyen hasonló diktatúrák kialakulását, és hogy ez egy ilyen red flag legyen azért, hogy elkerüljük az ehhez hasonló tragikus történéseket. Klemperer így fogalmazott azzal kapcsolatban, hogy mennyire fontosak voltak a szavak a német propagandában. Idézem, a legerősebb hatást nem az egyes beszédekkel érték el, nem is a cikkekkel, vagy röpcédulákkal, vagy zászlókkal. Semmi olyannal, ami tudatos gondolkodással, vagy tudatos érzelmekkel felfogható. A nácizmus a tömegek húsába és vérébe az egyes szavakon, beszédfordulatokon, mondatformákon keresztül fúrta be magát, és ezek milliószoros ismétlésével rájuk kényszerítette, ők pedig mechanikusan és öntudatlanul átvették, írta Kemplerer. És hogy említsünk pár példát arra, hogy milyen szavakat, illetve kulcsszavakat ismételgettek folyton a propagandában. A nép, vagyis hát németül ugye a folk kifejezés nagyon elterjedt lett, sok kifejezés elé oda tették, mint például ugye a nép ünnepély, néptárs, népközösség, néphű, népidegen, népszármazék, tehát ezt a szót nagyon sokszor felhasználták, illetve a történelmi jelzőt is sokszor emlegették, leginkább amikor politikai események történtek, így a jelentőségét igyekeztek növelni bizonyos eseményeknek, például mondjuk egy találkozásnak, amikor Hitler találkozott Mussolinivel, vagy átadtak egy autópályát, valami ünnepet tartottak, akkor mindig történelmi jelentőségűnek titulálták ezeket az eseményeket, és akkor így hát igazából így felhypolták az adott történést. Egyébként Klemperer ezzel kapcsolatban azt meg is jegyezte, hogy egy csomó ilyen kifejezést annyira túlhasználtak, hogy egyszerűen már az, hogy a történelmi kifejezést használták mindenre, annak egy idő után elveszítette a valós jelentését, hiszen ha minden történelmi, akkor valójában ezek a történések nem azok. A szavak ismétlésén kívül az idézőjelet is nagyon gyakran használták a propagandában, amit arra alkalmaztak, hogy másokat hiteltelenítsenek. Például a spanyol polgárháború idején például vörös győzelem, vörös tisztek, vörös vezérkar szerepelt a hírekben, ahol a győzelem, a tisztek, meg a vezérkar az mind-mind idézőjelbe került. Később pedig Chamberlaint, Churchillt és Rooseveltet is gyakran államférfiként írták le a sajtóban, de az államférfit mindig idézőjelek között használták. Azt nagyon érdekes volt olvasni, hogy olyan kifejezéseket is elkezdtek használni a propagandában, aminek ma már egyértelműen pejoratív értelme van. Tehát a nácik nagyon gyakran használták a fanatizmus kifejezést, amit arra használtak, hogy azt írták le bele, hogy valaki szenvedélyesen és bátran rajong valamiért, vagy nem tudom, úgy indul a csatába, stb. De hát ugye ez a fanatikus szó ma már inkább, vagy hát nem inkább, hanem egy sokkal pejoratív értelme van, és nem azt gondolnánk róla, hogy milyen szenvedélyes valaki, hogyha fanatikusan hisz valamiben, hanem inkább azt, hogy ész nélkül hisz valamiben. És ugyanilyen kifejezés volt például a vakon, amit szintén többször alkalmaztak. Arra használták például, hogy vakon teljesíti a parancsot,
ami szintén egy ilyen gondolkozás mellőzését fejezi ki ma már, de a náciknál ez egy sokkal pozitívabb értelmet kapott. A nyelvhasználat mellett érdemes még megfigyelnünk azt is, hogy Hitlerék mennyire hangsúlyozták a polarizációt, hogy mennyire erre törekedtek, és Hitler ezt már a Mein Kampfban is fejtegette, ebből jön most egy idézet. A nép a maga nagy többségében annyira nőies beállítottságú, hogy gondolkodásmódját és ténykedését sokkal inkább az érzelmek befolyásolják, mint a hideg értelem. Ez az érzés azonban nem komplikált, hanem egyszerű és zárt. Itt nincs helye latolgatásnak, csak pozitívnak vagy negatívnak, szeretetnek vagy gyűlöletnek, jognak vagy jogtalanságnak, igazságnak vagy hazugságnak. Sosem lehet félig ilyen, félig olyan, vagy csak valamennyire, stb. Írta ezt Hitler maga. Vagyis Hitler nagyon erre a fekete-fehér gondolkodásmódra igyekezett rávezetni az embereket, vagy ebbe belekényszeríteni őket, de akkor ezt majd Anna majd jobban ki fogja fejteni szerintem, hogy mi lett az oka, hogy ez sikerült. Ugye ők nagyon arra ment rá, hogy leegyszerűsítse a dolgokat, és akkor valamit vagy jónak, vagy rossznak tituláljon, tehát hogy nem volt mondjuk szürke, vagy nem voltak színek, hanem valami vagy fekete, vagy fehér. És akkor ezáltal nyilván sokkal egyszerűbb volt átadni neki az üzeneteit, hiszen most valami vagy jó volt és kívánatos, vagy pedig rossz és elvetendő. És az, hogy ezek a módszerek mennyire voltak sikeresek, arra Kemplerer hozott egy példát a könyvében. A történet szerint egy néprajztudós a kollégájának éppen felemlegette, hogy emlékszik-e arra, amikor arról beszélgettek, hogyha az egész sajtó, a könyvkiadás és az oktatás is ugyanazokat az üzeneteket súlykolja, akkor 3 év alatt még azt is el tudnák hitetni az emberekkel, hogy 1914 és 18 között nem is volt háború, mire a néprajztudós barát kijavította Kemplerert, és azt mondta neki, hogy rosszul emlékszik erre a beszélgetésre, mert ő akkor is és most is azt állítja, hogy erre nem kell 3 év, erre elég lenne 1 év is. Igen, hát ahogy mondod, ugye Hitler meg a náci propaganda nagyon az érzelmekre játszott, és nagyon tisztában voltak azzal, hogy hogyan lehet hatni az emberekre, úgyhogy egy kicsit behoznám itt, hogy tényleg milyenek voltak az ő beszédeik, hogyan építették fel, meg hogy hogyan gyakoroltak erős hatást az emberekre, és hogyan hergelték őket ugye a közös ellenség ellen. Egyrészt Hitler már 1919-től képezte magát, és a szónoki képességeit csiszolgatta, kifejezetten ilyen szónoki tréninget is kapott, és nagyon jól ismerte azokat a technikákat, amivel fel lehet korbácsolni az emberekben az erős érzelmeket. Például azt is tudta, hogy mondjuk az sem mindegy, hogy mikor, hol, milyen körülmények között hangzik el egy beszéd, és ezeket mind-mind megkomponálták. Ebben nagyon sokat segített neki Goebbels, aki pedig ő maga nagyon sokat vett át a reklámpszichológiából, ami akkoriban már tényleg egy nagyon elterjedt, széles körben használt dolog volt, és Goebbels egy csomó mindent eltanult belőle, hogy hogyan lehet manipulálni az embereket. Így aztán együtt dolgozták ki Hitler a Führer imázsát, egészen onnan, hogy milyen kézmozdulatokat használt, hogy hogyan beszélt, milyen szimpadiasan, és hogy pontosan hogyan építették fel érzelmileg is ezeket a beszédeket. Az volt a céljuk, hogy a lehető legnagyobb érzelmi hatást váltsák ki, és tényleg semmit nem bíztak a véletlenre. Például olyan módszereket is bevetettek, hogy mind Hitler, mind pedig Goebbels mielőtt színpadra lépett volna, jól megváratták a tömeget, és ugye addigra az emberek elfáradtak, kimerültek, megéheztek akár, és szerintem mindenki tudja, hogy amikor már ilyen állapotban vagyunk, akkor sokkal kevésbé vagyunk racionálisak. Ráadásul ezek a beszédek, ezek ilyen hosszúak, dagályosak voltak, volt, amikor 2 órán át is beszélt Hitler, és akkor a hallgatóság jól belefásult, belefáradt, a végén pedig, amikor már tényleg teljesen kimerültek voltak az emberek, akkor vetette be Hitler a leginkább hatásvadász, ilyen szónoki fogásait. És akkor a beszédek végére, ezt lehet látni a korabeli filmfelvételeken, vagy a rádióadásokban, hogy itt teljesen az extázisig fokozta a hangulatot, és akkor nagy éjjelzések, üdvrivalgások, tomboló tömeg hallható. Ha láttátok már Hitlert filmen, felvételen beszélni, akkor meglepő szerintem mai szemmel, hogy gesztikulál, hadonászik, meg hogy tényleg ordibál, rikácsol,
Ezek ma már ilyen nagyon groteszknek tűnnek, de ne felejtsük el, hogy az akkori emberek a némafilmekhez voltak szokva, és akkoriban ez teljesen okés volt, és Hitler egyébként maga sokat tanult a némafilmek színészeitől, és ugye emiatt is volt ez a színpadias gesztikulálása. Egyébként, de ide kapcsolódóan nemrég láttunk egy felvételt Hitlerről, amin beszél, és tényleg egyébként elképesztő, hogy mennyire dinamikusan gesztikulál, és az ő beszédét a mesterséges intelligenciával átfordították angolra, és ugye az angolt azt értjük, vagy hát nyilván aki tanult németet, az a németet is érti, csak szerintem, amikor mondjuk úgy hallgat valaki, vagy úgy néz egy felvételt Hitlerről, hogy nem érte a németet, akkor szerintem még egy ilyen extra adalék az, hogy a német nyelvnek van egyfajta keménysége, és ez még ad egy ilyen plusz, nem is tudom, erőt, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak, nyilván nem pozitív értelemben, de hogy ad egy ilyen pluszt így a beszédhez, vagy így a hangzáshoz, viszont egész groteszk volt, amikor ugyanezt az ő hangján így angolul szólalt meg, ugye a mesterséges intelligencia segítségével, és elképesztő volt, hogy így egyrészt amiket mondott, tehát ilyen nagyon nem feltétlen volt összhangban, legalábbis számomra, amit mondott meg, az a nagyon heves gesztikuláció. Tehát tényleg ma már egy borzasztóan groteszk élmény, hogyha valaki néz róla egy felvételt, mert hihetetlen, hogy ezzel tudott így hatást elérni. Szóval érdekes, hogy ezt a módszert alkalmazta, és akkor ezek szerint ez nagyon is tudatos volt tőle, ugye? Igen, hát abszolút ki volt minden találva, ez az egész drámaiság, és egyrésztről ugye, hogy hogyan lépő föl a színpadon, másrészt pedig, hogy mit mond. Mert hogy ezeknek a beszédeknek ráadásul volt egy ilyen nagyon jól nyomon követhető érzelmi felépítése is, amit aztán utólag kutatók rekonstruáltak a beszédek elemzéséből. És ebből az derül ki, hogy egy jól meghatározott sorrendben keltett Hitler, meg Goebbels bizonyos érzelmeket, tehát nem csak, hogy a színpadiasság volt megkomponálva, hanem érzelmileg is megkomponált beszédeket használtak. Ami nagyon hatásos volt, hogy felhergeljék a tömegeket. Erről csak tényleg nagy vonalakban szeretnék beszélni, de hogy milyen sorrendben hogyan haladtak. Tehát először felkeltette a hallgatókban az érzelmi feszültséget azzal, hogy ugye kihangsúlyozta, hogy micsoda igazságtalanság érte a német népet, most milyen kiszolgáltatott helyzetben vannak, milyen nagy a bizonytalanság, és ezért a legerősebb érzelem, amit így mérni lehet a beszédei elején, az a félelem volt. Aztán jött az, hogy kik a hibásak ezért, a bűnbakkeresés, ki az oka mindennek, újjal mutogatás, ugye, hogy ki az, akikkel le kell számolni. Ebben a szakaszban az emberekben ugye feljött a harag, dühösek lettek, felkeltette a harci szándékot, és a nemzeti büszkeség és összetartozás érzését ezekre játszott. És végül a beszédei végén általában egyrészt megmondta, hogy mi lesz a megoldás, ki fogja megmenteni a népet, és akkor természetesen megjelölte saját magát, mint egy messiásként, hogy az emberek azzal az érzéssel menjenek haza, hogy milyen jó, hogy van nekünk egy Führerünk, aki értünk küzd. És itt érdekes az, hogy ezzel kapcsolatban olvastam olyat is, hogy ugye gyűlöletpropagandának szoktuk nevezni ezt a típusú kommunikációs formát, amit itt Hitler alkalmazott például, de azt írták a szakértők, hogyha csak nagyon erősen a gyűlöletre építette volna ezeket a beszédeket, akkor nem ért volna el olyan hatást, mert az túlságosan negatív érzés, tehát mindig kellett egy ilyen feloldás, tehát meg kellett lenni a szeretet faktornak is, hogyha úgy tetszik, hogy itt van Németország, mi itt vagyunk egymásnak, és igazából ott van ő az egésznek a csúcsán, mert különben, ha csak a negatív dolgokat és a zsidók szapulását tette volna bele ezekbe a beszédekbe, akkor az nem lett volna ilyen hatásos. Ez abszolút így van, és az elemzésekből az is kiderült, hogy a beszédei túlnyomó részében inkább pontosan a pozitív érzelmekre appellált, tehát hogy ezzel nagyon ügyesen játszott, hogy mennyi legyen benne a gyűlöletkeltés. És egyébként Goebbels beszédeit is ugyanígy elemezték, ugyanezt a mintázatot találták azokban is, sőt, ő még erősebben tudott hatni az érzelmekre, tehát ő már egészen mesteri szintre vitte ezt. Ugye miért volt ez mind különösen hatásos? Hát egyrészt
már Arisztotelész is leírta, hogy egy jó szónoklatnak, egy jó meggyőző beszédnek 3 része van. Egyrészt van a logosz, a logikai érvelés, tények és bizonyítékok, aztán az etosz, az erkölcs és a szónok megbízhatósága, amiről meg kell győzni az embereket, és a harmadik pedig a pátosz, az érzelmekre hatás, és ez az, ami a hallgatóknak segít azonosulni, és amikor érzelmileg nagyon bevonódunk, akkor bizony háttérbe szorul a kritikai gondolkodásunk, a racionalitásunk, és előtérbe kerül az érzelmi ítéletalkotás. Most ezt nagyon leegyszerűsítve pszichológiai szempontból megint csak mi történik. Tehát az agyunkban, megint csak mondom tényleg nagyon leegyszerűsítve, de tulajdonképpen van egy logikai feldolgozásért felelős rész, ami lassan működik, és van egy érzelmi reakciókért felelős rész, ami viszont villámgyorsan működik, és megkerüli ugye a gondolkodás agyi pályáit. És ezért van az, hogy amikor az érzelmi rendszerünk bekapcsol, akkor a logikus elemzés kikapcsol. Például ez történik, amikor pánikba esünk. Ebben egyébként a limbikus rendszer az az agyi terület, ami szerepet játszik, és a félelem és a harag, ezek olyan negatív érzelmek, amikre különösen fogékonyak vagyunk, hiszen ettől függött a túlélésünk evolúciósan, hogy ugye mennyire gyorsan tudunk reagálni arra, hogyha nem tudom én, egy vadállat megtámad, ha veszélyben van az életünk. Tehát mindig a negatív érzelmek azok, amik erősebben hatnak ránk, pontosan azért, mert hogyha mondjuk téves a riasztás, vagy vaklármának is nevezhetjük ezt, az kisebb baj, mint hogyha életveszélyben vagyok, de nem veszem észre, mert ugye akkor könnyen elpusztulok. Úgyhogy ezért nagyon hatásos az ijesztgetés, és nem kell belőle nagy dózis, mert hogy arra ösztönösen reagálnom kell. És ugye a megijedésre, a félelemre 3 reakció létezik, az embernél is, meg más állatoknál is, az egyik a menekülés, a másik a lefagyás, a harmadik pedig a támadás, és Hitler egyáltalán nem bízta a véletlenre, hogy az embereket 3 közül melyik opció felé hajoljanak, hanem szépen felépítette, hogy itt a fenyegetés, nagyon nagy a baj, itt az ellenség, én pedig majd megmondom nektek, hogy mit kell csinálni. És ráadásul az is hozzátartozik még ehhez, hogy ez a fenyegetettségérzés, ez nagyon felerősíti a csoport kohéziót, ezt az összetartozás, sorsközösség érzést is. Goebbels pedig arra is nagy hangsúlyt fektetett, hogy Hitler körül felépítsenek egy személyi kultuszt, és hogy mindenkinek a fejében világos legyen, hogy Hitler az a személy, aki megtestesíti a megmenekülést. Ugye ez volt a Führer kultusz, ami tényleg megint egy érzelmi szálat pendített meg, ez pedig ugye az érzelmi kötődés, a szeretet és a vezér felé érzett áhítat. Ilyen szempontból például Goebbels és a segédei, az emberei nagyon ügyeltek arra is, hogy a nyilvános szerepléseken Hitler körül mindig megjelenjenek ilyen nagy hatalmi jelképek, legyen egy ilyen mítikus tér, díszletek, ilyen grandiózus vizuális elemek, de a propaganda plakátjain is nagyon modern technikákat használtak. Például ilyenek voltak ezek a rövid ütős jelmondatok, amikről szerintem ti is beszéltetek meg. Tehát ezek mind arra szolgáltak, hogy az emberek azt lássák, hogy Hitler jó ember, közülünk való, de értünk küzd, emberfeletti képességekkel is bír, és egyszerre egy ilyen jóságos apafigura és megmentő, messiás mindez egy személyben. Most nyilván itt, hogy haladunk előre a történetben, felmerül a kérdés, hogy mindezekkel hogyan sikerült egyre több embert maga mellé állítani Hitlernek és Goebbelsnek, de azért itt az tényleg fontos kihangsúlyozni, hogy itt tényleg egy olyan helyzet volt, egy olyan rossz, nem tudom, gazdasági helyzet volt Németországban, ami egyértelműen ebbe az irányba tolta el a tömegeket. Tehát a Weimari köztársaság, vagy a felvezetőbe is mondtuk, ott tényleg nagyon durva gazdasági problémák voltak. Ugye itt vannak azok a nagyon elterjedt képek, amikor az utcán a németek papírpénzt sepernek, meg a gyerekek papírpénzkötegekkel játszanak otthon, és akkor ugye ezt az egészet még tetézte azt, hogy 29-ben ott volt a gazdasági világválság, ami az egész német akkori kormányt egyre inkább a válság felé taszította, és ezekkel párhuzamosan pedig Hitlernek egyre több embert sikerült maga mellé állítania. Tehát
egyrészről volt itt egy gazdasági probléma és egy megélhetési válság, ugyanakkor ott volt a náci propaganda is, ami nagyban hozzájárult, hogy egyre többen álltak be Hitlerék mellé, de volt itt még valami más is, amit Anna fog mindjárt megvilágítani nekünk pszichológiai szempontból. Igen, tehát Hitlernek maga mellé sikerült állítania elég sok embert, ugye? Egyrésztről beszéltem már a konformitásról, hogy ösztönösen igazodunk ahhoz, ami a csoportban így elfogadottnak tűnik, és Hitler valószínűleg az emberek egy részét tényleg megnyerte a saját ügyének, ennek a szent háborúnak, akit pedig nem, az lehet, hogy még ha nem is volt arról meggyőződve, hogy igaza van, vagy akár a szíve mélyén egyáltalán nem értett vele egyet, akkor is inkább igazodott a többséghez, és nem szólalt fel, és nem állt ki a nácik ellen, aminek több oka is volt. Egyrészt az, hogy a propaganda és általában a média nagyon alkalmas arra, hogy azt hitesse el az emberekkel, hogy a többség egyféleképpen gondolkodik, és akkor ezzel már egyénileg nagyon nehéz szembeszállni, mivel ugye alapvetően társas lény az ember, és egy nagyon fontos nekünk, ahogy mondtam, hogy így beilleszkedjünk a csoportba. A másik pólusa pedig az, hogy a legjobban attól félünk, hogy esetleg kirekesztődünk, elszigetelődünk, és amikor úgy tűnik, hogy valamiben nagyon nagy a társadalmi egyetértés, akkor ez azt okozza, hogy a domináns vélemény fog megerősödni, az ellenkező vélemény pedig marginalizálódik, kiszorul. És akkor az történik, hogy inkább nem mondjuk ki, amit gondolunk, mert hogy attól félünk, hogy kirekesztenek, hogy kivet a csoport, és akkor kialakul egy úgynevezett ilyen hallgatási spirál. Az 50-es években, egész pontosan 55-ben csináltak is erről egy olyan kísérletet, ami szerintem ezt nagyon jól illusztrálja, a csoportnyomás elméletéről szóló kísérlet, sorozat, amit egyébként Solomon Asch nevéhez köthetünk, és ő kifejezetten azt próbálta meg kideríteni, hogy az emberek miért fogadnak el valamit, ami nyilvánvalóan nem igaz, csak azért, hogy igazodjanak a többiekhez. Úgy nézett ki ez a kísérlet, hogy voltak résztvevők, akik ugye nyilván semmit nem tudtak arról, hogy egyáltalán miért vannak ebben a kutatásban, és voltak beépített emberek. És akkor egy teremben ült 7 egyetemista diák, akik közül 6-an beépített emberek voltak, és akkor egyetlen kutatási alany. És akkor a kísérletvezető mindig felmutatott 2 kártyát, az egyiken volt 3 különböző hosszúságú vonal, és a másikon egyetlen olyan vonal, ami valamelyik vonallal a 3 közül ugyanakkora volt, azonos hosszúságú volt, és mindenkinek nyilatkoznia kellett arról, hogy a 3 közül melyik ugyanolyan, mint az az egy. Ezek nem voltak nagyon egyforma vonalak, tehát mindig egyértelmű volt a helyes válasz. Nyilvánvaló volt, hogy az A, a B vagy a C közül melyik ugyanakkora, mint a külön kártyán álló vonal, de az volt az egészben a poén, hogy ugye ezek a beépített emberek bizonyos körökben helyesen válaszoltak, más körökben pedig mind ugyanazt a helytelen választ adták. Tehát tegyük föl, hogy volt egy kártya ABC méretű vonalakkal, a külön kártyán volt egy B méretű vonal, és mindenki azt mondta, hogy ez ugyanakkora, mint az A. Mindenkinek egyesével kellett mondani a válaszát, sorba haladtak, és a beépített emberek közül 5-en elmondták, hogy hát ez ugyanakkora, mint az a kísérleti alany volt a 6., tehát ő már 5-ször meghallgatta a helytelen választ, és akkor teljesen elbizonytalanodhatott. Képzeljétek el, hogy milyen hülyén érezheted magad, hogyha ott ülsz egy csoportemberrel, és mindenki azt mondja, hogy hát az A helyes, és nem lehet elképzelni, hogy lehet az, hogy te nem jól látod. És ugye összesen 18 ilyen kör volt, ebből 12 kör úgy zajlott le, hogy a beépített emberek azok következetesen ugyanazt a rossz választ mondták. Az a nagyon érdekes eredmény született, hogy az emberek 76%-a legalább egyszer a csoport véleményéhez igazodott, és ugyanazt a helytelen választ adta, amit előtte már 5-en elmondtak, csak azért, hogy ne lógjon ki a sorból, és az embereknek egy jó része pedig minden alkalommal igazodott a csoporthoz, akármilyen hülyeséget mondtak a többiek, és volt olyan kísérlet, ahol ez az alanyok harmadára igaz volt. Hát ebből is látszik, hogy még az ilyen nagyon egyértelmű helyzetekben is milyen erősen hat a csoportnyomás, és nyilván, hogyha még nagyon bizonytalanak vagyunk valamiben ráadásul, vagy mondjuk van is tétje
a véleményemnek, mert mondjuk megbélyegeznek, vagy megbüntetnek, ha ellenállok, hát akkor még kevésbé merjük kimondani, amit gondolunk. Azzal kapcsolatban, amit most elmondtál, Anna, nekem az jutott eszembe, hogy nemrég láttunk a Netflixen egy filmet, az a címe, hogy Ordinary Man, magyarul talán egy átlagos embernek, vagy nem is tudom, hogy fordították, talán egyébként embereknek, de minden esetre arról szól, ez egy dokumentumfilm, és arról szól, hogy azt vizsgálták pont, hogy mi okozhatta azt, hogy olyan sok ember volt képes szörnyűségeket elkövetni ugye az SS-ben, és pont akkor ezzel lehet magyarázni, és utána a film is ezt hangsúlyozta ki, hogy Lengyelországba küldtek olyan SS csoportokat, akik ott a helyi településeken hát idézőjelben felügyelték a rendet, gyakorlatilag egy idő után zsidókat végeztek ki, mindenféle korú és nemű embereket, gyerekeket is, és azt vizsgálja ez a film, hogy hogyan lehettek képesek ezekre a szörnyűségekre olyan emberek, akik korábban akár sosem tettek ilyesmit. És az egyik magyarázat pont az volt a filmben erre a cselekedetre, hogy nagyon sokan féltek attól, hogy elítélik őket, hogyha ők nem csinálják. És egészen szürreális egyébként nézni ezt a filmet, egyébként ezt mindenkinek ajánlom figyelmében, nagyon, mert szerintem mindenki felteszi magának a kérdést, amikor ugye holokauszt témában fogyaszt bármilyen tartalmat, olvas, filmezik, stb., hogy oké, de mégis hogyan történhetett ez meg. Egyszerűen a mai eszünkkel szerintem annyira felfoghatatlan, hogy mi vehetett rá embereket tömegével, hogy ártatlanokat gyilkoljanak. Egyszerűen hihetetlen, hogy ez megtörtént. És az egyik magyarázat az volt a filmben, ami egészen elképesztő szerintem, hogy nagyon sokan féltek attól, hogy megbélyegzik őket a társaik, mert az SSS társaik, hogyha ők ezt nem csinálják. És érdekes volt, hogy a Nürnbergi perben ugye nagyon sokan megszólaltak, és ott mondták el végül is a saját verziójukat, hogy hogyan látták az eseményeket, meg hogy ők miket éltek meg. Ugye voltak, akik egyáltalán nem tanúsítottak semmi megbánást, voltak, akik igen, voltak, akik így adtak valamiféle magyarázatot, de hát hogy tényleg egész szürreális ezeket szerintem így ennyi idő után is hallani. És a filmben az van, hogy választhatnak, vagy eldönthetik, hogy ki szeretne az SS csoportból részt venni abban a feladatban, hogy zsidókat lőjenek le. Tehát mindegy, a lényeg az, hogy kb. Ilyen önkéntes alapon működik, és egyszerűen senki nem meri azt mondani, hogy ő nem. Pedig nem helyeztek kilátásba semmilyen megtorlást, és hogy nem mernek elszakadni attól, hogy ha mindenki csinálja, akkor én is csinálom, pedig hát ugye ez egy óriási morális kérdés, hogy megöli az ártatlan embereket, vagy sem, de hogy annyira féltek a csoportból való kitaszítástól, hogy így nem mertek ellenkezni. Legalábbis sokaknak ez volt a magyarázata, ami hát egy tök érdekes, hogy ennyire erős lehetett akkor ezekben az emberekben a félelem, hogy akkor elszakadnak a csoporttól, vagy hogy nem mertek kilépni a sorból. Bizony, és szerintem mind hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy hát mi nem csinálnánk ilyesmit, és közben ezt a kísérletet, ezt többször is megismételték, amiről beszéltem, és mindig ugyanaz jött ki, hogy azért a legtöbb ember inkább beáll a sorba, és csinálja azt is, amivel nem ért egyet, csak azért, hogy igazodjon a többiekhez. És hát ugye minél nagyobb a csapatszellem, annál erősebben működik ez a bizonyos konformitás, tehát annál erősebb a nyomás, hogy igazodjunk a többségi véleményhez, és ezért a náci propagandának az volt az egyik első számú érdeke és célja, hogy erősítse a közösség érzését és ezt a küldetéstudatot. És ugye ehhez szorosan tartozott az is, hogy ki kell zárni a többieket, akik nem a csoporthoz tartoznak, és jól megkülönböztetni őket, hogy kik ők, kik vagyunk mi, és ezt az ellenséges érzelmet szítani. Ebben nagy szerep jutott egyébként az árja felsőbbrendűség hangsúlyozásának, vagyis, hogy elhitették a németek többségével, hogy ők sokkal értékesebbek, mint ez a külső csoport, és ebben a narratívában ugye ez a tiszta árja vér képviselte a csoportidentitás alapjait, és akkor annak a megtisztítása volt a nagy küldetés. Hát ebbe a nem árja, vagy az ellenséges csoportba aztán a legkülönfélébb emberek, csoportok belefértek, úgyhogy így kerültek aztán be a zsidóktól kezdve romák, szlávok, színesbőrűek, homoszexuálisok, de egyébként még a német népből is azok, akik krónikus betegek vagy mozgássérült németek voltak, ők se számítottak már árjának,
és ezektől a nem árja csoportoktól való ilyen mesterségesen előidézett távolságot, ezt olyan vizuális eszközökkel is növelték, hogy például voltak újságok, amikben képeken féregként, csúszómászóként, rovarként, akár növényként, mérgező gombaként festették le például a zsidókat. De már egészen kicsi kortól kezdték az agymosást, mert voltak olyan gyerekkönyvek, amik gonosz zsidókról szóltak, és akkor ott ilyen pocakos, szivarozó, kizsákmányoló rajzok szerepeltek. Úgyhogy azzal, hogy a propaganda tényleg minden eszközzel azon volt, hogy az úgymond árjának számító német ember ne is tekintse embernek a zsidókat, és ugye a többi kijelölt ellenséget, ezzel tulajdonképpen megszüntették az empátiát is irántuk, és így lett aztán legitimizálva ez a teljesen szélsőséges agresszió, és végeredményben aztán a népirtás. Hiszen, hogyha ugye a másikat nem emberként látom, akkor neki biztos nincsenek is érzelmei, érzései, és akkor akár úgy is bánhatok vele, mint egy állattal. Ugye? Hát, szóval erre ment ki a játék, tulajdonképpen a propaganda. Úgyhogy pszichológiai szempontból először jött ez a gyűlöletkeltés, és aztán ebből fakadóan a kegyetlenség legalizálása. Ezt egyébként Jacques-Philippe Leyens úgy nevezte el, hogy az infrahumanizáció, ami azt jelenti, hogy azzal, hogy a nem saját csoportot nem tekintették embernek, azzal ugye egyúttal legitimizálták is az extrém erőszakot velük szemben. Úgyhogy mindez együttesen vezetett oda, hogy az egyes emberek tényleg félrerakhatták az erkölcsi aggályaikat, a saját, akár eredeti nézeteiket, és akkor elkezdtek magukra úgy gondolni, mint egy ilyen idealizált árja csoport tagjaként, amiben egy nagyobb küldetésért harcolnak a többiekkel valamilyen közös, bajtársias, hősies szerepben. És akkor én jövök egy újabb filmajánlóval, amit egyébként biztos, hogy sokan láttatok már, ez a Jojo című film, ami egy nagyon sajátos humorral mutatja be egyébként a náci propagandát, és hogy hogyan hatott a gyerekek szintjén is. Most nem feltétlen történelmileg hiteles a film, de szerintem nagyon hát érdekes egyébként ezt az egész témát humorral megközelíteni. Egyébként szerintem az nem jó, hogyha valamit nem merünk humorral megközelíteni, ha bár persze nyilván kellő érzékenységgel kell szerintem egy ilyen filmet elkészíteni, és én azt gondolom, hogy ez a Jojo című film, ez abszolút jól hozta ezt, úgyhogy ha még nem láttátok, akkor én nagyon javaslom mindenkinek. Itt igazából így végigmegy ezeken a módszereken, és egy Hitlerjugendtag kisfiú szemszögéből láthatjuk az eseményeket, hogy ő hogyan látja a zsidókat, hogyan látja Hitlert, hogyan látja a saját szerepét, mint német árja állampolgár, szóval az szerintem egy nagyon-nagyon jó film. És nekem itt még eszembe jutott valami azzal kapcsolatban, amit Anna mondta, hogy itt ugye beszélünk az árja felsőbbrendűségről, meg hogy hogyan taszítják ki ugye a társadalomból ezeket az embereket, ezeket a más csoportokat, és itt ugye most nem beszélünk erről, de érdekes megnézni ezt ugye a másik oldalról is, hogy közben a zsidó vagy más társadalmi csoportokhoz tartozó emberek, akik így kiszakadnak a társadalomból, ők egyre inkább kezdik magukat, hogy is mondjam, tehát ez a dehumanizáció, amit mondjuk a börtönökben is láttunk, vagy Recsken is, amikor nem veszik emberszámba a foglyokat. Ugye ugyanez látható a zsidók esetében is, és ahogy megtörténik a dehumanizáció, úgy ezeknek az embereknek az ellenállása is egyre kevésbé erőteljes, hiszen már szinte magukról elhiszik azt, hogy ők tényleg nem tudom, rosszak. Tehát itt sokat szoktak arról beszélni, és ez szerintem egy nagyon érdekes téma, hogy nem tudom, a nyilas uralom alatt, vagy alapból bárhol itt a holokauszt idején, hogy miért nem álltak jobban ellen a zsidók ezeknek a dolgoknak, miért nem szólaltak fel. De itt ugye ezt látjuk, hogy egy folyamatról van szó, és egy dehumanizált ember pedig már egyre inkább nincs meg arra a képessége, hogy ezekre az agressziókra megfelelően reagáljon, és megfelelő ellenválaszt tudjon képezni. Igen, aki ezt magára vette, ő valószínűleg nagyon könnyen fel is adta, úgyhogy tényleg ezt pedig Viktor Frankl írja le
És mégis mondj igent az életre című könyvében, amit nagyon ajánlok, hogyha valaki szeretne egy kicsit elmélyedni ennek a pszichológiai oldalában, hogy mit éltek meg az emberek ezekben a koncentrációs táborokban, mert hogy ő azt írja le, hogy mindazok, akik elvesztették a hitüket, meg feladták a reményt, ők tényleg nagyon könnyen végül is hamarabb meghaltak, és tényleg feladták az életet is. Úgyhogy ez tényleg egy nagyon tragikus oldala, hogy igen, az emberek valóban el tudták hinni magukról, valószínűleg azért nem azt, hogy ők nem emberek, csak hát, hogy hatott rájuk ez a propaganda, és a megfélemlítés, és a megalázás, és sajnos voltak, akik ezt így azért nem élték túl, mert egyszerűen lelkileg nem tudtak talpon maradni. Igen, most amit mondasz, Anna, ugye ez már a legvége, amikor a táborokban vannak, de itt ugye nagyon jól lejegyzik azok, akik túlélték ezt az egészet. Itt például Klemperer is arról ír, hogy az, hogy 41-ben bevezették a sárga csillagot, és hogy azt nekik holdaniuk kellett az utcán, ez a megbélyegzés. Tehát ő azt írta például, hogy az egész időszakban ő túlélt ezt az egészet, nem is került táborba, de hogy neki ez volt a legdurvább emléke erről a brutalitásról, ami számára a náci Németországot jelentette, amikor fel kellett tenni a sárga csillagot, mert akkor kapott egy olyan látható jelet a ruhájára, ami alapján az utcán teljesen másképp néztek már rá az emberek. Igen, hát ez is része volt ennek a megbélyegzésnek, és ennek tulajdonképpen a bűnbakkeresés és az ehhez tartozó célpontkeresés hadjáratnak. És azt elmondhatjuk, hogy Hitlerék azért elég sikeresen csinálták sajnos, amit csináltak. Ugye az NSDAP pártjuk hatalomra került, nagyon sokan a megváltót látták Hitlerben, és 1933-ban, ugye ahogy mondtam, meg is nyerték a választást, Hitler lett a kancellár. Ekkor Goebbels maga 35 éves volt, és akkor kapta meg a propagandaminiszteri posztot, amit aztán a háború végéig viselt, és hát ez idő alatt azt mondhatjuk, hogy hatékony volt az ő működése. Ugyanis rögtön a hatalomra jutását követően megkezdte a totális propaganda kiépítését, vagyis az élet minden területére kiterjesztették a propaganda tevékenységüket a nácik, és hogy ez mit is takart akkor a gyakorlatban? Hát gyakorlatilag az élet minden területét, ideértve mondjuk az oktatást, a kultúrát, így játszódta a propaganda a könyvekben, filmekben, festményekben, még a szobrászatban és a művészet egyéb ágaiban is tetten érhető volt a propaganda tevékenység. Például művészeti kamarákat hoztak létre, ezekhez kötelező volt csatlakozniuk a művészeknek, tehát nyilván nem tudtak ezáltal szabadon alkotni, hiszen egy elvárás volt feléjük, hogy a párt üzenetét közvetítsék az alkotásaikon keresztül, illetve egy cenzúra is volt, tehát nem lehetett bármilyen témában üzenetet közvetíteni a művészeten keresztül. Illetve a hétköznapokat is befolyásolta a propaganda, ami leginkább a sajtóban volt tetten érhető, tehát gyakorlatilag minden sajtótermékben a náci propagandával találkozhattak az emberek, és ahogy arról már korábban beszéltünk, annyira sokszor ismételték nekik ezeket az üzeneteket, hogy az emberekre ez hatott, és beleívódott a gondolkodásukba. Itt egyébként önmagában arról, hogy a könyvek és a film propagandája az hogy működött, arról külön adásokat is érdemes lenne készíteni, hogy például nem tudom, Hitlernek mi volt a kedvenc filmje. Érdekes például az, hogy a Nyugaton a helyzet változatlan című filmet azt betiltották, mert ugye az egy nagyon erős háború ellenes film, ugye már végtelenszer megfilmesítették, és viszonylag a háború után hamar meg lett filmesítve, viszont az ki lett kiáltva egy ilyen áruló filmnek, ami elárulja azt, amiért küzdöttek a németek az első világháborúban, és hát ugye itt voltak a könyvvégetések is, amiről szintén érdekes lenne beszélni. Az, hogy hogyan működött ez az egész propagandagépezet, és leginkább a sajtó, arról William Shirer, aki 1960-ban egy 1500 oldalas könyvet írt a harmadik birodalom működéséről, ő így írta le a propaganda, vagy hát a sajtó működését, idézem.
A berlini napilapok szerkesztői és a vidéki székhelyű újságok tudósítói minden reggel összegyűltek a propaganda minisztériumba, hogy meghallgassák a Dr. Goebbels vagy valamelyik munkatársa által tartott eligazítást arról, hogy mely híreket közöljenek, milyen legyen a hír és a főcím tálalása, mely kampányokat kell leállítani vagy elkezdeni, és milyen vezércikkek megjelenése kívánatos aznapra. A kisebb vidéki napilapok és folyóiratok számára táviratban vagy levélben történt az eligazítás, írja Shearer. Természetesen a hatalomnak nem tetsző sajtótermékeket betiltották, és 33-ban bevezették a birodalmi sajtótörvény alapján azt, hogy csak árja származású németek lehettek újságírók. Az akkoriban legmodernebbnek számító kommunikációs eszközt is bevetették, ugye, ami akkor a rádió volt, és kifejlesztettek az előző vagy években kapható rádióhoz képest jóval olcsóbb rádiót, ami szinte teljesen átvette a propaganda szerepét, és nagyon fontos eszközé vált. És hogy miért is volt annyira sikeres a Goebbelsi propaganda, ezt a propagandaminiszter maga fogalmazta meg 6 pontban, egy kvázi útmutatót adva azoknak, akik az ő módszereit szeretnék követni. Ez a 6 pont pedig így hangzik. Kerüld az elvont gondolatokat és az érzelmeket vett célba. Kevés üzenetet küldj, de azokat folyamatosan súlykold. Használj felszínes, általánosító véleményeket, sztereotípiákat. Az érvelés legyen egyoldalú, soha ne árnyalj. Folyamatosan kritizáld az ellenfeledet, és keresd egy ellenségképet, és folyamatosan rágalmazd. Tehát igazából ezek mentén működtették a propagandát, és ahogy azt már többször említettük, ugye itt az ismétlésnek nagyon nagy ereje volt, illetve a lebutított, leegyszerűsített üzeneteket nyomatták, ahogy a csövön kifért, és egyszerűen teljesen átmosták ezzel az emberek agyát. És érdekes egyébként, hogy ezt a módszert, vagy ezeket a lépéseket ugye nem csak a nácik használták a történelem során, hanem azért, hogy találkozunk propagandával, akkor nagyjából ennek megfelelő az összes. Tehát érdekes, hogy ez tényleg egy működőképes dolog. És ahogy arról már beszéltünk, hogy nem csak a néppel fogadtatták el a nácik tevékenységét, hanem magukkal, az SS tagokkal is. Tehát őket is rá tudták venni, hogy tényleg embertelen cselekedeteket hajtsanak végre, és hogy ezt hogyan lehet elérni, vagy egyáltalán ennek mi a pszichológiája. Arról van egy érdekes kísérlet, Anna, ezt akkor átadjuk neked a szót, mert ez a te területed, hogy akkor annak kérnek, akkor ezt te meséld el nekünk. Igen, hát aztán tényleg a II. Világháború után, amikor az emberek látták, hogy mik történtek például a haláltáborokban, akkor egy csomóan próbálták megérteni, hogy mégis hogy lehetünk ilyen kegyetlenek egymással, és aztán erre célzottan végeztek kutatásokat, és az volt a kérdés, hogy ez azért van, mert azok az emberek, akik ott úgymond dolgoztak, ők tényleg szadisták voltak, vagy lehet ennek valami más oka is, és esetleg többen rávehetőek lennének ilyesmire, mint azt feltételezzük. És valóban, ahogy mondod, volt egy nagyon híressé vált kísérlet. Stanley Milgram volt az egyik olyan pszichológus, aki ezen a kérdésen dolgozott, és tényleg azt feltételezte, hogyha tekintélyt parancsoló személytől kapunk erre parancsot, akkor esetleg kegyetlenebbek vagyunk, mint gondolnánk, de azt nem tudta, hogy mennyire, és hogy valóban az emberek ezért akár hajlandóak lennének megkínozni másokat, és ezért kezdett bele ebbe a kutatásba, és ő azt feltételezte, hogy azért valószínűleg nem sokan vannak, akik ezt megtennék. Megtervezte ezt a kísérletet, amit először Amerikában és aztán Németországban is meg akart csinálni, de végül csak Amerikában csinálták meg, mert annyira extrém eredmények születtek, hogy inkább felfüggesztették a folytatását. Ez úgy nézett ki, hogy a kísérleti alanyok azok úgy tudták, hogy azt vizsgálják, hogy hogyan lehet az embereket büntetéssel tanítani, és bementek egy helyiségbe, ahol először úgymond sorsot húztak, és úgy gondolták, hogy véletlenszerűen osztották ki a szerepeket, hogy ki lesz a tanuló, és ki lesz a tanár. Közben valójában ez már innentől megrendezett volt, és a kísérleti alany, tehát az az ember, aki nem tudta, hogy miért csinálják ezt a kísérletet, ő mindig tanár szerepbe került, és aztán leültették egy olyan géphez,
amiről azt mondták, hogy ezzel áramütéseket lehet adni a másik embernek, a tanulónak, és még azt is megcsinálták, hogy az ilyen legalacsonyabb 45 voltos áramütést, azt ki is próbáltatták vele. A tanulót, aki ugye lehetett volna úgymond akár ő is, egy másik szobában lekötötték egy székhez, és a tanárnak egyre erősebb áramütésekkel kellett úgymond büntetnie a fehér köpenyes kutatás vezető utasításai szerint. Persze valójában ezek nem voltak igazi áramütések, és a másik szobában sem egy kísérleti alany ült, hanem egy színész, de ő élethűen azt eljátszotta, hogy ezek az áramütések valóban érik, és hogy fáj neki, és bizonyos ponton elkezdett könyörögni, hogy állítsák le a kísérletet, de ilyenkor a fehérköpenyes kísérletvezető mindig azt mondta, hogy már pedig folytatni kell. És az a nagyon sokkoló eredmény született, ami akkoriban tényleg az egész kutatói, meg pszichológus közösséget megrázta, hogy az emberek 65%-a, tehát a 3 emberből 2 egész a végéig elment ennek a skálának, ami azt jelenti, hogy a végén már 450 voltos áramütéseket adott. Na hát, hogy csak legyen egy kis viszonyítási alapunk, ugye, ez már abszolút halálos dózis, hiszen ugye a vezetékekben 220 volt feszültség van, ez 450 volt, úgyhogy a kísérletben résztvevők többsége parancsra akár a normál áram duplájával is hajlandó volt megbüntetni azt a másik embert, aki akár ő is lehetett volna, mert hogy ugye az elején eljátszották, hogy sorsot húztak. Érdekesség az is, hogy egyébként Milgram, mielőtt ezt a kísérletet elvégezte, több pszichológus kollégáját is megkérdezte, hogy vajon milyen eredményt jósolnak ennek a kísérletnek, és ezek a kortárs kutatók mind úgy gondolták, hogy csak a szadisták mennének tényleg el a végsőkig, úgyhogy tényleg nagyon meglepőek voltak ezek a valós eredmények, mert hogy Milgram tulajdonképpen azt bizonyította be, hogy nem kell szadistának lenni ahhoz, hogy parancsra kegyetlenek legyünk egymással, vagy hogy kínozzunk egy másik embert, csak azért, mert mondjuk ezt várja tőlünk a hatalom. Azért hagyták abba egyébként a kutatást, mert sok kísérleti alany nagyon megszenvedte, teljesen kikészültek lelkileg, idegileg, tehát megviselte őket, ami történt, de mégis elmentek a végsőkig. Ami minket ezen kívül szerintem még jobban érdekel, hogy mi történik ilyenkor, hogy hogyan tudja egy teljesen átlagos ember, akinek egyáltalán nincsenek szadista, meg agresszív hajlamai, hogyan tudja félretenni az együttérzését, és úgy bántani valakit, hogy az akár bele is halhat. Hát ugye az egyik olyan magyarázat, amit aztán így utólag született erre, hogy az egyén felelősségét a vezető veszi át, tehát az, aki ott ül, úgymond a kísérleti alany, ő nem gondolkodik annyit a tetteik következményén, mert azt fogadja el, hogy ez a fehérköpenyes ember, ez biztos jól tudja, hogy mit csinál. Egyébként olyan kutatást is csináltak, amiben ezt egy kicsit sikerült alátámasztani, mert hogy azt hangsúlyozták, hogy amikor elkezdett tiltakozni, úgymond a tanuló, meg egyre jobban fájt neki, vagy hát eljátszotta, akkor a kísérletvezető direkt azt hangsúlyozta, hogy hát a tudomány céljai miatt folytatni kell a kísérletet, és akkor az emberek ezt tényleg nagy arányban el is hitték. Vagyis, hogyha hiszünk egy ilyen nemes célban, akkor valóban a cél szentesíti az eszközt. Úgyhogy a náci propaganda tényleg felépítette a nemes célt, közben a hatalom erősen központosított lett, a németek legnagyobb része pedig követte a parancsokat, és azt a viselkedést, amit úgy tűnt, hogy vár tőle a csoport, vagy a nép, vagy a nem tudom én, katonaság a kötelességét, és ugye ennek a hangsúlyozásáról pedig Hitler meg a propaganda folyamatosan gondoskodtak. És ezt aztán később egyébként ezzel összecseng az, amit a később elítélt SS tagok, tisztek nyilatkoztak, hogy nagyon sokan azzal védekeztek, hogy ők csak felsőbb utasításra tették azt, amit tettek, tehát igen, itt a felelősséget egyértelműen áthárították a vezetőkre, holott ők voltak azok, akik gyakorlatilag mondjuk meghúzták a gépfegyveren a ravaszt, illetve sokan állították később azt, hogy ők maguk érzik magukat áldozatoknak, hiszen ők úgy látták, amikor véget ért a háború, hogy tőlük elvárták azt, hogy ugye engedelmeskedjenek a parancsoknak, még akkor is, hogyha számukra az kezdetben akár nehéz lehetett, és később pedig, amikor ugye elveszítették a második világháborút is, akkor pedig az egész
emberiség őket ítélt el, holott ők csak parancsot teljesítettek. Ennek is biztos van egy pszichológiai magyarázata, amit Anna, te biztos, hogy jobban tudsz, de hogy én azt láttam, vagy azt olvastam ki ezekből a nyilatkozatokból, hogy ezek az emberek egy ilyen totális valóságtagadásban élnek, vagy éltek a háború után, és hogy így valahogy így lehet, hogy ezzel akartak védekezni, nem akartak szembenézni a valósággal, hogy embereket gyilkoltak meg elképesztően egyetlen módon, hogy még ők érezték magukat áldozatoknak. Tehát ez egy ilyen egészen érdekes volt, akár ilyen archív felvételeken látni ezeket a nyilatkozatokat. Hát ez szerintem egyébként tényleg egy egyértelmű védelmi mechanizmus, hiszen az ember megpróbálja felmenteni magát. De szerintem itt különösen érdekes a katonaság szerepe, ugye, amiről itt beszélünk, de hogy szerintem ma már annyira nincs benne a köztudatban az, hogy ugye én nem voltam például sorkatona, hogy azért egy sorkatonaság megtapasztalja feltétlenül az ember, hogy ez egy olyan rendszer, ahol nagyon szépen be vannak osztva, hogy milyen tisztségek vannak, és te mindig a felettesednek fogsz a parancsai szerint bármit csinálni. Nyilván kezdeti kiképzéstől fogva egészen addig, hogy x évvel később pedig meghúzod a ravasz, de az elején ugye csak az van, hogy x fekvőtámasz, csak azért, mert a felettesed azt mondta. Furának is hathatsz, hogy lehet, hogy minden parancsot teljesítettek, de a katonasságon az egy természetes dolognak számított, főleg, hogyha belegondolunk abba, hogy pont az ilyen poroszos nevelés annak mi az alapja, tehát nyilván ez a 30-as, 40-es években ez egy természetes dolognak volt mondható, hogy teljesítik azokat a dolgokat az emberek, amit a felettesük utasít. Így van, a tekintély, a hatalom, az autoritás tisztelete szerintem is abszolút akkoriban teljesen egész más volt, mint ma. És így az egészet összefoglalva azt biztosan állíthatjuk, hogy hát a Goebbelsi propaganda nagyon sikeres volt, hiszen ismerjük az eseményeket, és tényleg hihetetlen, hogy mekkora hatással volt egy egész népre. És az merült fel bennünk, hogy megkérdezzünk téged, Anna, hogy hogyan ismerhetjük fel a propagandát, vagy hogyan lehet védekezni, ha lehetett volna, kérdést talán nincs értelme feltenni, de hogy hogyan lehet felismerni azt, hogyha manipulálni akarnak minket ilyen üzenetekkel. Igen, hát szerintem ez egy nagyon fontos kérdés, hogy azért mi az, amire érdemes odafigyelnünk, mert én is úgy gondolom, hogy ami megtörtént akkor Németországban, az azért ma ugyanúgy működő emberek vagyunk, mint az akkori németek voltak. Igaz, hogy valóban változott a világ, de azért alapjaiban az emberi működés az ugyanolyan. És hogy tényleg vannak dolgok, amikre érdemes figyelemmel lennünk. Például ugye azt láttuk, hogy a náci propagandának az egyik erős eszköze, fegyvere a megosztottság volt, ez a bizonyos társadalmi polarizáció, és ennek egy változata tulajdonképpen a populizmus, amikor ilyen nagyon erősen leegyszerűsített kommunikáció zajlik, és egy dicső nemzeti múltról beszélünk, egy többre hivatott nemzetről, és van mondjuk kijelölünk egy ilyen elnyomó, gazdag elit réteget, ezt csinálták a németek, vagy például amikor a hivatalos közbeszéd azt sugallja, hogy a társadalmat fel lehet osztani, vannak a jók és a rosszak, és mindezt még erős érzelmeket gerjesztve így kicsit még meg is pékelik. Úgyhogy szerintem arra érdemes odafigyelni, hogy amikor szembeállítják, hogy vagyunk mi, és vannak ők, annak mindig van valamilyen célja. Akár etnikai megkülönböztetésről van szó, vagy másként van valamilyen mesterséges összehasonlítás, szembeállítás. Hogyha valaki azt mondja, hogy az egyik ember bármilyen szempontból kevesebbet ér, vagy nem normális, ott kezdődnek a bajok. Tehát szerintem az egyik első dolog az az előítéletesség, ami azért kerülendő, mert ebből születik az, hogy így megnövekszik a távolság ugye köztünk és a mások között. Tehát amikor elkezdünk sztereotípiákban gondolkodni egyes csoportokról, és akkor ezekhez negatív érzéseket kapcsolunk, mint például ez vagy az a csoport, az nem csak, hogy más, mint mi vagyunk, hanem rosszabb is, mert kevésbé intelligens. Például ugye a rabszolgatartás is így keletkezhetett a történelemben, hogy azt gondolták a feketékről, a fehérek, hogy ők kevesebbet érnek, kevésbé intelligensek. Vagy ugye a nácik a zsidókról, hogy ők veszélyesek, fenyegetést jelentenek, tehát amikor
negatívan ítéljük meg egy másik csoport tagjait, akkor már rajta vagyunk azon a veszélyes lejtőn, ami valamilyen módon diszkriminatív bánásmódhoz vezet. Hát ugye egyéni szinten hogy lehet ennek elejét venni? Ha már kialakultak az előítéleteink, egyébként azoktól nagyon nehéz tudatosan megszabadulni, de ha mondjuk megszokjuk azt, és a gyerekeinknek is azt tanítjuk, hogy érintkezzünk különböző csoportokkal, gyerekkortól, akár iskolában, akkor őket például már nehezebb lesz manipulálni, de én magam is akár törekedhetek rá egyéni szinten, hogy valódi kapcsolataim legyenek azokkal a másokkal, akiket nem ismerek jól, és esetleg sztereotipizálja őket valamilyen módon a közbeszéd, és akkor, hogyha megismerem őket, akkor el tudom dönteni, hogy milyen véleménnyel legyek róluk. Vagy amikor mondjuk állításokat hallok embercsoportokról, akkor érdemes feltenni azt a kérdést magamban, hogy vajon ez az állítás a csoport minden tagjára igaz? Van-e erre bizonyíték? Lehetséges-e, hogy más az igazság, mint amit állítanak? Mondjuk látok-e kivételeket, ellenpéldákat? Ezek a kérdések azért mind segítenek, hogy a sztereotípiákkal egy kicsit szembeszálljunk. Úgyhogy a kritikus gondolkodás meg a tájékozódás az segít, sőt, még szerintem az utazás is segít abban, hogy kevésbé legyünk előítéletesek, tehát hogyha látunk, ha megismerünk más népeket, más csoportokat, lehet, hogy ők teljesen másként gondolkodnak, másban hisznek, vagy mások a ritusaik, mint nekünk, de mégis ugyanolyan emberek, mint mi. Nekik is megvannak az érzéseik, a gondjaik, nekik is vannak fontos kapcsolataik, tehát hogyha ezeket így látjuk, az szerintem fontos. És az empátiát is lehet gyakorolni, és erősíteni, tehát például észrevenni azt, hogy másnak is van baja, másnak is vannak félelmei, és hogy végeredményben mind hasonlóan szenvedünk, és rá lehet szoktatni magunkat az együttérzésre, mert az a szuper képesség, ami megvéd attól, hogy fel tudjanak így hergelni, meg manipulálni mások ellen. Egyébként ezt az is alátámasztja, hogy ebben a bizonyos Milgram kísérletben, az áramütésesben, az egyik olyan tényező, ami közös volt azokban, akik ellen álltak, szembeszálltak, és nem teljesítették a parancsot, az volt, hogy nagyon magas volt az empátiájuk. Tehát, ha együtt tudok érezni másokkal, akkor vigyázok, hogy ne átsak. Tehát ebben az együttérzési képességben, másság iránti tolerancia fejlesztésében az is szerintem segít, hogyha felteszed magadnak azt a kérdést, hogy ha te lennél a másik oldalon, akkor hogy éreznéd magad? Ha ezt a taktikát, ezt a stratégiát, sztereotípiát rólad mondanák, rajtad alkalmaznák, te lennél a célpontja, akkor hogy éreznéd magad? És hogyha nincsenek ettől jó érzéseid, akkor már lehet gyanítani, hogy itt nem túl etikus dolog történik. Aztán végül, hogyha társadalmi szinten szeretnénk elejét venni a manipulációnak, akkor tényleg érdemes szerintem a kirekesztés ellen harcolni, ugyanis ez a táptalaja a totális államnak, vagyis a diktatúrának. És erről egy nagyon érdekes könyvet olvastam. Hannah Arendt írta, ő is a II. Világháború után, az a címe, hogy a totalitarizmus gyökerei, és ő azt írja, most idézem, az egyéni szabad gondolkodás és a minden néprétegért és etnikumért egyaránt felelős kormányok megválasztása védhet meg minket és a társadalmat a diktatúráktól. Úgyhogy szerintem az egyéni szabad gondolkodáshoz a tájékozottság is szorosan hozzátartozik, ez az, ami képessé tesz minket arra, hogy ellenálljunk a propagandának. Egyébként van egy olyan jelenség is, hogy amit sokat hallunk, azt elkezdjük igaznak hinni, és a másik dolog pedig, ami nagyon hat ránk, az a megerősítési torzítás, ami egy olyan emberi alapműködésünk, hogy azt az információt fogjuk jobban elhinni, meg előnyben részesíteni, kedvelni, ami az előzetes feltevéseinket megerősíti. Tehát nagyon könnyű belecsúszni abba, hogy én nagyon szélsőségesen gondolkodjak. Egyébként nemrég beszéltem arról is az egyik adásomban, hogy például a közösségi médiás hírfolyamunkat is azt szerint állítja össze az algoritmus, hogy egyébként mit kedvelek, mit követek, mivel értek egyet, és ez beszűkíti a látókörünket és a gondolkodásunkat. Úgyhogy érdemes ezzel is szkeptikusnak lenni, ne felejtsük el, hogy minden, amit látunk a hírfolyamon, az interneten, az eléggé meg van szűrve, és hogyha ezzel szemben arra törekszünk, hogy sokféle véleményt és oldalt követünk, akkor színesebb lesz a kép, és nehezebb minket manipulálni. Aztán még van egy olyan
eszköze a propagandának, ami nagyon jól működik, ez pedig az érzelmek felkorbácsolása. Ugye a megfélemlítést a nácik is ügyesen használták, de például a híradóban is, hogyha nem tudom én bekapcsolatok híreket, akkor szinte tényleg csak bűncselekményekről, gyilkosságokról, tragédiákról van szó, ami azt az érzést kelti, hogy a világ veszélyesebb hely, mint amilyen egyébként valójában. És aztán erre, hogyha el akarunk menni a végletekig, akkor nagyon könnyű ráhúzni egy olyan típusú narratívát, hogy itt vagyok én, vagy itt van ez a politikai párt, vagy ez a csoport, és majd én megvédelek a veszélytől, csak állj mögém, úgyhogy szerintem azokkal a hírekkel is azért, vagy hírforrásokkal is legyünk óvatosak, amik nagyon hatásvadászak, tehát erősen hatnak az érzelmeinkre. Ilyen szempontból lehet, hogy néhány ilyen előfizetéses híroldal ez egy kicsit megbízhatóbb, mert nekik kevésbé létszükséglet, hogy ők nagyon hatásvadászok legyenek, és szigorúbb a szerkesztői folyamat is. Van egy reputációjuk, amit szeretnének megőrizni, úgyhogy talán ez is lehet egy olyan lehetőség, hogy azért egy kicsit ellenőrizzük az információk valóságtartalmát. Úgyhogy tényleg dióhéjban talán az a néhány fontos dolog, hogy kerüljük a sztereotípiákat, próbáljuk megismerni minél többféle embert, ezeket az úgymond más csoportok tagjait, fejlesszük az empátiánkat, és legyünk kritikusak, megbízható forrásokból tájékozódjunk, és vegyük észre a hátsó szándékot. Úgyhogy remélem, hogy ez az adás ez segít ebben. Én is ebben bízom, és szerintem ez egy ilyen tökéletes zárszó is volt, meg szerintem egy abszolút előremutató üzenet, úgyhogy nagyon köszönjük, hogy ezt mindet összefoglaltad nekünk és a hallgatóknak. Én is nagyon köszönöm a lehetőséget, mert tényleg szerintem nagyon szépen összeraktuk azt, hogy mi az a múltból, amit meg lehet talán a mai korra tanulni, tartani, tanulságként és magunkkal vinni. Úgyhogy reméljük, hogy ti is magatokkal viszitek ezt az üzenetet, és nagyon szépen köszönjük, hogy meghallgattátok ezt az adást. És nekünk, Andrissal, pedig nagyon jó élmény volt veled együtt elkészíteni ezt az adást, Anna, de egyrészt azért, mert nagyon szeretem a podcastedet, másrészt pedig igencsak érdekes különböző területeket összekapcsolni, és szerintem a pszichológia és a történelem az nagyon jól passzol. Köszönjük szépen, kedves hallgatók, hogy meghallgattátok ezt az adást. Javasoljuk figyelmetekbe a Tervezd Magad Újra podcastet, mindannyian szeretjük, és szerintem abszolút hasznos tartalmakat találhattok Anna csatornáján is, úgyhogy mindenképpen csekkoljátok le, a leírásba be is tesszük a linket. Találkozunk egy következő epizódban, addig is sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!